Gondold végig, mennyire fontos, hogy az ember helyesen tudjon kommunikálni. Tehát a helyes kommunikáció, mivel a kommunikáció az egy fizikai dolog, tehát mikor kommunikálunk emberekkel, ugye akkor a testünkön keresztül kommunikálunk, azért ez a jellemző, és tehát a testünk valamilyen formában kommunikál, és ugye a testünk az egy fizikai test, és ha ezt megnézzük, ha egy ember jól tud kommunikálni, képes jó kommunikációra, akkor sokkal, de sokkal több dologra képes, tehát sokkal eredményesebb tud lenni az életében, mintha nem jó kommunikációval áldották meg. Tehát minél jobb kommunikációval egy ember, annál több dolgot el tud érni másoknál. Világos ez? Hát gondold végig, hogy hány olyat hallottál már, vagy láttál esetleg filmekben is akár, hogy nagyon jó kommunikációi emberek mennyire átvertek embereket, mennyire hittek nekük, tömegeket sikerült átverniük egyeseknek, és csak azért, mert jó kommunikációval rendelkezik. Érted? Tehát így nyilván nem az a cél, hogy az ember azért legyen jó kommunikációja, hogy átverjen embereket, csak azért mondom példaként, hogy ugye azt mondod, hogy ó, te egy nagyon jó ember vagy, nagyon etikus is vagy, és mégse boldogulsz az életedben, akkor úgy megkérdezném tőled, és vajon milyen kommunikációval rendelkezel? Mert nézd meg például azt a példát, amit az imént mondtam, hogy etikátlan ember, aki jó kommunikációval rendelkezik, az ugye nem azt mondom, tehát nem azt mondtam, hogy nem jól boldogulsz az életben, rosszul fejeztem ki magam, hanem azt, hogy nem jól boldogulsz a pénzteremtésben, bocsánat. Tehát te egy etikus ember vagy, mégsem boldogulsz kellőképpen a pénzteremtésben. Miért nem? Mert nem rendelkezel kellő kommunikációval. Nézd szembe azt azzal a példával, ahol etikátlan ember nagyon jó kommunikációval tök jól boldogul a pénzteremtésben. Érted? Jó, ez nem jó, de mi lenne, hogyha te etikus emberként mondjuk jól tudnál kommunikálni az emberekkel? Hát hogyha egy etikus ember jól tud kommunikálni az emberekkel, akkor még jobban tud boldogulni. Miért? Nagyon egyszerű. Hát azért, mert őt nem fogják megkergetni azért, mert átvágta az embereket. Érted? Tehát nem, most megkergetés az azt jelenti, hogy mondjuk a törvény megkergetni. Tehát hány embert már börtönbe csuktak azért, mert átvágott embereket, de marha jó kommunikációval tudott rendelkezni. Érted? És te etikusnak mondod magadat, főleg itt tanulóként, és én ezzel egyet is értek. És miért nem javítod a kommunikációdat? Tehát ha megnézzük mondjuk itt a kommunikációs képzésünk, a kommunikációs képzés az nem egy elméleti képzés, ami azt jelenti, hogy ha valaki az elméletet nem viszi be a gyakorlatba, akkor soha nem fog jól kommunikálni. Ehhez pedig az kell, hogy az ember használja az ott tanultakat, illetve az itt tanultakat, amikor a kommunikációs képzést tanuljuk, hogy hasznosítsa az itt tanultakat. Tehát ne csak úgy gyakorolja, hogy tét nélkül, hanem úgy, hogy hasznosítsa, érted? Tehát annak legyen tétje annak a hasznosításnak. Hát most gondold végig, itt vannak a jövendőbeli emberek, a jelöltjeink, akiket jelölteknek hívunk, ugye azok, akik etikusak, kicsit nyitottak, vagy akár jobban is nyitottak, mire? Hát az élet dolgaira.
tehát hogy könnyebben boldoguljanak az életükben, mondjuk ilyen dolgokra nyitottak. És akkor aki jobb kommunikációval rendelkezik az így behozza, aki meg nem rendelkezik jó kommunikációval a tanulóink közül, az meg kudarcot vall. Oké? Ez ennyi. Ez ennyi. Tehát megnézed a világtörténelemben, kik a legismertebb emberek, akik nagyon jó kommunikációval működtek, és az most lehetett etikus vagy lehetett etikátlan, tök mindegy, de jó kommunikációval rendelkezett. Például etikus, mit tudom én, bizonyára emlékszel a tanulmányaid során, hogy a Kossuthunk, Kossuth Lajos, ez egy kiváló kommunikációval rendelkező egyén volt, és hallgattak rá emberek? Hogyne. Például Hitler, negatív példa, kiváló kommunikációval rendelkezett. Például Napóleon, negatív példa, kiváló kommunikációval rendelkezett. Tehát megnézed a híres történelmi személyeket, kiváló kommunikációval rendelkeztek, ha negatív példa, ha pozitív példa, mind. Bármelyiket nézed, mit tudom én, megnézed hogy hívják az első amerikai elnököt? Itt meggyilkoltak. Lincoln, így van, Lincoln. Ő is kiváló kommunikációval rendelkezett, érted? Tehát miért nem hozod magad olyan helyzetbe, érted, hogy fejleszd a kommunikációdat a családoddal, soha nem fogod fejleszteni a kommunikációdat. Én annak idején, mikor elkezdtem az emberekkel való foglalkozást, üzletkötőként kezdtem. Üzletkötőként. Az üzletkötő nem interneten árusított, hanem az üzletkötőnek nekem szóban kellett elmennem és árusítanom. Mit? Apámék munkavédelmi kesztyűvel foglalkoztak, és azt mondta apám, hogy hát mi lenne, hogyha ajánlanád a cégeknek a munkavédelmi kesztyűt, az olyan cégeknek, akik használnak munkavédelmi kesztyűt természetesen, és akkor mondta, hogy milyen típusú cégek használnak munkavédelmi kesztyűt, és akkor bőrkesztyűt, tehát bőr, ugye bőrkesztyűt vartak, munkavédelmi bőrkesztyűt, és mondta, sorolta, hogy milyen cégek használnak ilyeneket, fogtam, fölütöttem a telefonkönyvet, kerestem az ilyen cégeket, fölhívtam őket, és mentem hozzájuk tárgyalni, érted? És senki nem tanított arra, hogy hogy kell kommunikálni, senki. Apám sem tanított, mert ő nem volt üzletkötő, neki üzletkötői voltak, és helyzetbe helyeztem magam.